Na sziasztok srácok, illetve lányok, én Efna vagyok, és ebben a mai videóban a nem érhetek tüskékhez kihívást próbálom meg megcsinálni. Először Bloglashbe, Legendary Bloglashbe, megnézem ezt a Clash-t is, de hát itt 4 player van. Itt 4 player van a Clash-nél, tehát nem olyan nehéz nyerni, ezért először a Legendary Bloglashbe próbálkozok meg. Itt is vagyunk srácok az első meccsben, most már remélem, hogy nem fognak legelején kivillámozni, vagy dobókockázni, mit tudom én mit csinálni a bánatba. Csak én csinálhatok ilyet, például, mint az új Macival velem, ezt remélem nem fogják megcsinálni. Mert ő nem fog túl örülni. Na, kezdődik. Most valahogy túléltem 10 000-ben egy ilyen alkalommal. Na jó, 2. De mellett, hogy nem szabadna tüskéhez se érni majd egyébként, az a baj. Csak nem villámozzanak ki az elején, és ne kelljen el 25 millió gemet elköltsek Legendary Bloglashre, mert sajnos ezt nem lehet menni free-be. Ops, az tüske, az nem értem hozzá, pont átmentem a 2 között. Még egy tüske, de jó nekem. Félek, hogy belelöknek a tüskébe. De meg repülje kifelé. Félek, hogy belelöknek a tüskébe, mert az nem lesz jó, hogyha belelöknek. Ja, itt átbírok menni, de jó nekem. Na, azt hittem már még egy tüskés akadálya. Nem bír mást adni. Ó, már ez is. De hiányzik neki, na. Akkor legalább bejutottunk. Itt is vagyunk a második menetbe. Srácok, elsőre meg fogom nyerni, akkor még az agysejtémet se kell kiégessem ahhoz, hogy nyerjek egyet. Ha elsőt megnyerem, megpróbál még rámegyek a Clash-re is. Na, ezt nem szeretném, hogy velem megcsinálják. Aztán ott is nyerünk egyet, mindenhol nyerünk egyet. Minden egyes helységben. Minden egyes helyen, ahol Bloglashs van, nyerünk egyet. Ez egy kicsit bugos volt amúgy. Hát az a kocka az úgy elszublimálsz, majd vissza. Úgy van oda. Úgy van, jó helyen vagy. Ott bizony jó helyen vagy. Na, Maci, mész a mész a előző után? Ember után megmenteni. Az érdekesen nézett ki, de legalább nem velem történt meg. Ez jót. Nem, gyere már át, hát ó, ő is dobálgatja. Jó, tovább jutottunk a döntőbe is. Na, itt lesz a palacsintálba. Itt már tovább megyünk, és lesz több olyan akadály, mert bent tüske van. Ha már ki tudom kockázni az összes embert, és akkor nem fogunk eljutni. Kezdem azzal a teknőssel, mert az is kockázik. Azzal a teknőssel fogom kezdeni a kockázások szoktak sorát. Majd csak ne ő kezdje velem, ha én vele, jó? Jó, teknős? Fú, ha az eltalál, én akkor átrepülök, hogy szerintem hazamegyek, nem. Nem ide, ha elrepülök, hanem elrepülök olyan helyre. Innen a Stumbleguys-ből a Maldív szigetekig elrepülök. Na, most a bolt az, jól nézem, ártalmatlan, ezért ezt a... És nem esik le. Közben tüskéhez se kéne hozzáérni. Jó, gyorsan. Jó, kösz, hogy mellé dobod, ez olyan jó. Jó, ameddig elnyomod, addig jó. De soha nem tudom eltalálni, pedig ezt úgy ki kéne egyszer kockázni. Na, melyikünk lesz az első? Melyikünk fogja hamarabb kikockázni a másik? De jó nekem. Na, légy, eski. Nem azt mondtam, hogy gyere át, hanem azt, hogy eski. Jó. Az érdekesen nézett ki, hát sajnos az első meccset azt nem nyertük meg. Na srácok, itt is vagyunk az első menetben. Vagy első, már számolni sem tudok, ez a második. Menetben remélhetőleg ezt meg is nyerjük, hát az előzőt azt nem sikerült. Mert ebben a videóban azért már jó lenne egyet nyerni legalább, úgyhogy nem érnek tüskéhez.
Csak megint az lesz, fogadni merek, hogy valami idióta ki fog kockázni, vagy ütni, vagy... Úgy. Jaj, ez meg tüske. És túléli az anya. Fú, de jó. Ott az minden túlél. Az gyere, emberünk minden túlél. Ez ilyen... Isten. A God. Úgy nem sikerült neki ilyen boxolnia, innen menjünk nagyon gyorsan. Édes fia, átbagolok. Hát akkor nem. Na majd így. És hát jó, bejutunk a döntőbe. Az a srácok, nem a döntőbe jutunk be, ahogy előbb mondtam, hanem a középdöntőbe jutottunk éppen be. Nem tudom, hogy hogyan jött nekem az a döntő, de valahonnét biztos. Ezt a füstöt úgy, smoke-ot úgy ki kéne rakni innen, hogy nem dobálózik ki, csak nem lehet normálisan látni. Csak a nevét lehet látni, és skinjét magát nem lehet, hitboxát nem lehet látni. Ráadásul meg láthatatlanság, abban nem kéne belemenni. Láthatatlansága is van. Össze egymásnak dobtuk a két kockát. Na, akkor most jutottunk be a döntőbe. Na, akkor most ezt már megnyerjük, ha már az előző döntőt ezt nem sikerült megnyerni, akkor majd ezt megnyerjük. Azzal a smoke kiejtésével kéne kezdeni. Mert nem szeretném, hogyha ő maradna, mert nem lehet normálisan látni. Olyan ilyen örök láthatatlansága van, meg még rugdos is. Ó, Spannonnak mindene, spatulája, rugása. Nekem ki kéne kockázni az... Ó. Visszapattant a kock... Azzal úgy mi történt, szabad érdeklődnöm? Azzal a kockával? Na. És átugorja, de milyen reflexe van már? Ennek az embernek. Átugorja azt is, hogyha oda köpök, esküszöm én, vagy... Na, valaki kiesett, ez is átugrálják a kockámat. Úgy van. Jól csinálod, barátom. Ó, de ne a... Jó, nem érünk tüskéhez. Itt muszáj így menni, mert sajnos nem lehet most trükközni. Gyerünk, kösz. Jaj, kicsit rossz irányba dobtam, de se baj. Es ki, nem esik ki. Jó, a bomba az nem tüske. Ez nem tetszik. Menj csak nyugodtan előre. Jó, ne add be. Jó, gyerekek, sikerült úgy nyernem, hogy nem érek tüskéhez. Ennyi. Na, akkor megpróbálom azt a Clash eventet is, mondjuk az nem lesz olyan. Na, itt is vagyunk, srácok, ebben a Clashben, ez már csak ilyen levezetés, és a legvédébe sikerült úgy nyernem, hogy nem érek tüskéhez végre, valahogy csak másodjára összejött, előzőbe csak, hát jó, előzőbe csak döntőbe sikerült bejutni. Már csak 4-en vagyunk egyből a pályán, tehát ez már tényleg csak ilyen levezetés. Laser dash, hát azt annyira nem csipázom, de ha a lézerek előtt, vagy nagyon kevés lézernél kiejtünk valakit, akkor az majd jobb. Na, akkor annyi volt a laser dashnek. Na, a végső leszámolás Lega BD-ben lesz. Gyorsan kockázzuk ezt, majdnem ilyesmit mondtam, kockázzuk ezt a úriembert, hogy ez leesik magától? Nem, akkor gondoskodnom kell róla. Csak ahogy én essek le közbe. Hallod, így úgy pörög, mint valami búvócsiga.
Jó van akkor. Hát srácok, ennyi volt, ebbe a Clash Eventbe is sikerült nyerni. Köszönöm srácok, hogy végignéztétek ezt a videót. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, ha nem, akkor is. Én F-nal voltam. Sziasztok!